Go! Mehet? Ülök a picsámon, gyorsan egyedül, és egy kemény faszra gondolok. Egyébként hadd mondjam el, drága magyar testvéreim, hogy ezeknek a nótának van egy bevezetése. Tiszteljétek minket, kézeket! Drága magyar testvéreim, basszorok, basszor! Tegyem a kapitalista lelketeket. Jaj, rabló kurva életben! Ugye már kérem szépen, egy magányos nő éneke, Igen. sűrűnbatott elvtársnő kérem szépen kiöregedett a szakmájában. A régi szép időkre gondol kérem szépen, és ezt a gyönyörű szép dalt énekeli, mivel krokodil könnyekkel a szemén, hogy nosztalgiából, hogy ülök a picsávon, húsan egyedül, és egy kemény faszra gondolok. Atinába nézem, hogy sírba fakadok, mert a szegényben összeásodott. Basszani már a bérbe, basszani szerben, szegény Tina a fasz nélkül éhen döglene. Ez az élet nem más, csak egy hivatás, hát szegény Tina mit tehetne más. És itt vagyok én, magamat meg majdnem ki is felejtem a szórásból, pedig nekem is valami nagy önéletrajzom. Aztán azt mondja, hogy ülök a szobámban, verem a faszom, elsipasz már, mint a két karom. Ránézek a falra, basznak a legyek, édes rózsám, mi lesz most veled? Szeretném a lankat faszom felállítani, szeretném a zsipat karom megmozdítani. Utoljára, drágám, úgy megbaszlak én, hogy bőgni fogtam, mint egy rossz fehér. Na kérem szépen, ez volt az a gyönyörű szép nóta. Na,